Sokáig azt gondoltam, hogy ennek az egésznek semmi értelme. De aztán rájöttem, hogy mégis van. És ebben a felismerésemben Dan hadnagy is megerősített. A Kendall kihívásra volt szükségem. Úgy éreztem, hogy teljesítenem kell. Elkezdtem futni. Eleinte nem akartam messzire futni, aztán mégis az lett belőle, mert sehol sem akarodott megállni. Közben megtudtam, hogy nem csak futni lehet, bár én azt szeretek, hanem kerékpározni, túrázni és kajakozni is. Szóval, ha kell az a macis érem, már pedig nekem kell, akkor futni fogok. Fuss te is!